Észre. De jó videó stabilizáció jön az iPhone-nak, de szeretem. Aha. Tudod, hogy Aha. az idesibe adjon. Na most van a legkomolyabb szaga, illetve. Amúgy is. Goiszik. Kicsi az a flow! Én vászolom, belakom így a házban, mi lényegében. Most nézd meg itt Elias, akkor mi baja lesz? Semmi. Másik az